Te hallottad? A Gamsler.com elérte az 500. regisztrációját. Hogy egy régi klasszikussal éljek egy picit átköltve, kis lépés ez nekünk, de nagy lépés a Gamsler életében. A kizárólag játékosokból álló Facebook-szerű közösségi oldal fejlődése folyamatos és töretlen. Minden egyes regisztrációért és aktivitásért külön köszönet. A fejlesztések természetesen nem álltak le, így hamarosan érkezünk a mobil alkalmazással, a klánrendszerrel, és a streamereknek is tartogatunk meglepetést. Ezen kívül további sok-sok fejlesztés várható az oldalon. Aki még nem regisztrált, azt tegye meg egy egyszerű űrlap kitöltésével, és nézzen körül az oldalon. A bejelentkezést követően azonnal megkezdheted a cikkek és az egyéb posztok olvasását, kommentelését és lájkolását, ahogy azt az egyéb platformokon már megszoktad. Ha gamer vagy játékos vagy, akkor szerintem nem érdemes kihagyni. Irány a gamsler.com.